Nézzük a nagy fogyatkozást. Ez a haj. Itt vagyunk. Tudja a fazam, hol vagyunk, Szolnok amúgy. Folyamatosan nézzétek. Összefújja a szél, visszafújja a szél. Ja. Lehagytak. Sétálunk. Házak közt. Valami dombra akarunk menni. Nem tudom, hoztunk plédet, mindent. Pizzát. Csak italt, nem. Tartsatok velem ebből a mai videóban is. Nem vagytok szomjasok? El van zárva a vizembe. Menjünk, csak én vagyok lemaradva. Minket miért akarsz megvárni? Új árforszommal olyan helyen megyünk, hogy gatya. Ezt a helyet nézzétek. Ilyen jó kis ház. Lehetne csillálni. Azóta már a rendszám, hogy MPC. MPN. Líkeltem a rendszámot. Na srácok, átévettünk, az megvan. Az megvan, hogy átévettünk. Nézzétek, hol akarunk átmenni. Itt akarunk átmenni, ember. Menjetek. Hülye. Hülye. Itt lennének már izén. Megszúrtam magam. Bazd meg, nem? Hova húztuk engem? Onnan mentünk át, megszúrtam a kezemet. Azért nagyon lehagytak. Ja, na, akkor itt vagyunk. Ugye milyen piros az arcom. Ezt figyeld. Belenyúltam valamit tüskébe, amúgy fájt. Lehet, hogy itt nem lehet videózni. Sajnálom, hogy kérdezsz. Mert hogy nagyon sok ember ül ott. Nem akarom mutatni, srácok, az embereket. Mi az? Ez hülye. Na mindegy. Mindig lehagynak engem. Hogy miért kell engem lehagyni. Sose fog kiderülni. De jó. Most nem Fortnite videó van. Face reveal. Meg egy kis napfogyatkozás. Ja. Sziasztok. Mindjárt megy a napfogyatkozás, srácok. Felhozom azt is videóra. Meg fogok vakulni. Milán. Legalább. Semmi. Nincs volt a beszélgetés. Megyünk a faszomba, vagy nem. Nem tudom, hova megyünk. Hova megyünk? Faszomba. Nem tudjuk, hova megyünk. Ezt figyeljétek a tájat. Gyönyörű szar. Olyan is kurva szara. Rám esett egy vízcsap. Milán. Milán. Nem akarok mutatni, de mondj egy történetet. Füst. Mondj egy történetet. Füst szag van. Jelenleg. Ja, jó. Hát nem érzed. Csak füstszag van, de semmi komoly. Füstre olyan füst nincs, amire ti gondoltok. Igen, Csak füst szag van. igen. És a rendes, hagyományos füst szag nem az a füst. Hangsúly az nem. Hát a igazi, az eredeti füst. De geci, de most miért? Mi félfél?
Na jó van, mondj egy... Nem tudjátok, már vége van a... Jött, vége van. Hello. Most, de mi történt? Hát mind lesz. Napfogyatkozás volt. Szabad szemem nem nagyon lehet látni. De 53-ig tartott hivatalosan, miért 4 de 5-öt. Megint lemaradt. Léci. Jöhet. Hagyj menjenek, hagyj menjenek. Pont elég. Semmi, csak hogy valaki várjon meg bennünk. Köszönöm. Köszönöm a kóát. Két csók. Két csók. Ja, Geci, mikor erre? Ja. Akkor aludtam el majdnem, bazd meg, azt felismertem, hogy mi a fasz. Hova megyünk ebben? Bemegyünk egy ház. Bementünk egy házba. Nem viccelek. Elég nagyot koppantam, ugye nem még. Ez nem a szívúgy. Halló. Jó. Buliban. Leültem a helyére. Adjon a pénzt. Adjon a pénzt. Nem adom a pénzt. Akkor. Igen. Give him a money. Ez egy civil. Ha nyerek, akkor neked nyerek. Jó lesz úgy? Hogy nyert? Miben nyert? Kártyával. Kokóba? Ja, jó. Jó. Ha vesztek, akkor én vesztek. Ha nyerek, akkor neked nyerek. Jó. De akkor álljál fel. Mindjárt, ha nyersz, vagy mindjárt, ha gáztasz. Igen, csak álljál fel. Nem éri meg. Nem. Az ajánlatodat elutasítom. Húzd ki! Ajánlj még fel valamit. Egy házat legyen. Egy ház? Nem kell ház, mert meg vagyok egy ház. Autó jó lesz. Még nekem sincsen autó. Ez nem az a házad. Egy 500-as. Egy 500-as. 500. Felajánlottam. 500 000-es. Ha nyerek, a tiéd a nyereményem, azért mondtam. De milyen nyeremény? Hát a kaszinó. Diamond Casino. Bátyád, az azért jobban érti. Honnan tudod? Nagyon csönd Mert lett. ő érti azért. Mi ez? Nagyon cringe. Tényleg. De nekem mindegy. Nekem mindegy, ezért mondom, le tudok ide is ülni. De ő. Na, figyelj! Hazaértünk, és olyan bolond voltam, hogy így videóztam, nem így. Nem mindig tetszett a videó, akkor örültek egy lelket, és iratkozzatok fel, akkor ezeket a videókat találkozunk. Sziasztok! De remélem, hogy lesznek még ilyen hasonló tartalmak, ahogy nem egy bentülős, kutyámogat, nem egy bentülős, kuckolás, fortáltatós videó lesz, hanem tényleg kimozunk a házból, jól tudjuk érezni magunkat, és ja, sziasztok!